Petőfi Sándor föltámadott a tenger. Föltámadott a tenger, a népek tengere, ijesztve eget, földet, szilai hullámokat vett rémítő ereje. Látjátok ezt a táncot? Halljátok e zenét? Akik még nem tudjátok, most megtanulhatjátok, hogyan mulat a nép. Rengés üvölt a tenger, hánykodnak a hajók, süllyednek a pokolra az árbolt és a vitorla, megtörve tépve lók. Tombolt ki te özönvíz, tombolt ki magadat, mutasd mélységes medret, s dobáld a fellegekre rőszült tajtékodat. Jegyezd bele az égre, örök tanulságul, ha bár fölül a gálya, s alul a víznek árja, azért a víz az Úr. Petőfi Sándor szörnyű idő. Szörnyű idő, szörnyű idő, és a szörnyűség mindenre nő. Talán az ég megesküvék, hogy a magyar kiirtja. Minden tagunkból véreszünk, hogy is ne? Villog ellenünk a félvilágnak hagyja. S ott elől a háború, csak a kisebb baj, szomorúbb, mi hátul áll a dög halál. De kiutatta részed Isten csapásiból, óon folyvás alatt, határidon két kézzel az enyészet. Egy szálig elveszünk-e mi, vagy fog maradni valaki, leírni a vadfekete időket a világnak. S ha lesz ember, ki megmarad, el tudja a gyász dolgokat beszélni, mint valának. S ha elbeszéli, úgy, amint megértük ezeket, mi mind akad-e majd, ki ennyi bajt higgyen, hogy ez történet. És a beszédet nem veszi egy őrült rémüléseli zavart és meséjének. Gondolva rád, bajtárs előre majd.
sötétben, amilyen mély volt a fájdalmam, midőn nélkülöztünk tégedet. Petőfi Sándor napló. Az országgyűlés igen szépeket beszélt, de a beszéd bármilyen szép, csak beszélt és nem te. Egy ülésben indítványozott, hogy a 12 pont petícióképpen benyújtsák a királynak, mégpedig rögtön. Mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság, egyetértés. Kívánjuk a sajtó szabadságát, a cenzúra eltörlését. Felelős minisztériumot Budapesten. Évenkénti országgyűlés Pesten. Törvény előtti egyenlőséget polgári és vallási tekintetben. Nemzeti őrsereg, közös teherviselés, úrbéri viszonyok megszüntetése. Esküdtség képviselet egyenlőség alapján. Nemzeti bank, katonasság, esküdjék meg az alkotmányra, a magyar katonáinkat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk. A politikai státuszszolgák szabadon bocsátassanak. Unió, egyenlőség, szabadság, testvériség. Trombita harsottó pelek, kész a csatára a sereg, előre. Süvít a golyó cseng a kard, ez lelkesíti a magyart, előre. Föl a zászlóval magasra, egész világ hadlása, előre. Hadlássák és hadolvassák, rajta szent szó van, szabadság, előre. Aki magyar, aki vitéz, az ellenséggel szembenéz, előre. Mindjárt vitéz, mihez magyar, ő az Isten, mert egyet akar, előre. Véres a föld lábam alatt, lelőtték a pajtásomat, előre. Én se leszek rosszabb nála, berohanok a halálba, előre. Ha lehull a két kezünk is, ha mindjárt itt leszünk is, előre. Hogyha el kell veszni nosza, mi veszünk el arra haza, előre. Petőfi Sándor a huszár. Szegény legény vagyok, nincs semmi vagyonom, szívem sem az enyém, rég bírja galambom, életemet pedig, hazám, te szent hazám, kész áldozat gyanánt, te néked áldozám. Ami még megmaradt, te szűz becsületem, magammal viszlek el, te sírba szállsz velem. Kéne még elmondanom, s ha nem teszem, talán már nem is lesz rá alkalom.
elmeséljem, milyen jó, hogy itt vagyunk, mint a régi jó barátok, egyet mondunk, s egyet gondolunk. Fenyő, mint a vizét vesztett patak, mint az odébb rúgott kő, mint a fáradt vándor, ki némán enni kér, otthont, házat, hazát, nyugalmat már többé nem remél, s bár a lényeget még nem értheted. Amíg nem éltél nehéz éveket, hogy történjen bármi, amíg élünk s meghalunk, mi egy vérből valók vagyunk. Mint a leszakított haldokló virág, mint az 5 millió magyar, akit nem hallanak, mint porba hullott mag, mi többé nem ered, ha nem vigyázol ránk, olyanok leszünk mi is nélküled. S bár a lényeget még nem értheted, ha még nem éltél nehéz éveket, bármi, amíg élünk, s meghalunk, mi egy vérből valók vagyunk. Hogy történjen bármi, amíg élünk, s meghalunk, mi egy vérből valók vagyunk. Mi egy vérből valók vagyunk.